elérkezünk ehhez a kanyarhoz. Ennél a kanyarnál ment tavaly balra a Kroszkovácsi pályája. Most ezen változtattunk, itt fog bejönni egyenesen ebbe a kis erdős szakaszba. Itt jövünk egyenesen. Itt lesz egy enyhe balos kanyar. Levesszük, itt még két nyomsávos az út. Jövünk, kiérünk ebből a sötét erdős szakaszból. Itt van már a Kroszkovácsin megszokhatott sárga nyíl felfestve a fára. Itt van egy kanyar jobbra, de mi balra fogunk elmenni. Itt egysávos egyelőre még az nyomvonal, de erről tenni fogunk a jövő hét folyamán. Itt jövünk le tovább, beérünk ebbe a völgyes szakaszba. Lesz egy kereszteződés, jobbra fognak lemenni a középtávosok, egyenesen pedig itt a hosszú távosok, itt fogunk beérni a speciális zónájukba, egy DH pályára. Ez egy jól kiépített DH pálya, a helyi fiatalok építették. Dobunk egy jobbost, egy balost, megint egy jobbost. Van pár ilyen technikás pumpa, szűk balos kanyar, itt van két nagy ugrató, az elsőnek itt teli a közepe, azt lehet ugrani, a másodikon, aki nem meri ugrani, az át is gurulhat rajta simán, nem veszélyes. Megint egy jobbos kanyar, egy balos, egy jobbos kombináció, jövünk, 180-as visszafordító kanyar. Itt már ez csak ilyen lightos. Itt átjövünk a kis hídon, mi csak így hívjuk helyiek. És ez már itt a Kroszkovácsi pályája, ahol jött le tavaly. Onnan jövünk föntről, erre megyünk tovább egyenesen. És itt le is értünk a tavalyi útvonalra. Itt ezen az úton megyünk egyenesen, már visz le minket a cél felé a kápolnába. Ennyi.